Sziasztok! Ebben a videóban Sziluk és Lotti csatornájának a legújabb videóját láthatjátok, majd ami 2024. 4. hó 3-án vettük fel. Valaki kérdezi a pontos idő, jelenleg 15 óra 46, és amit szeretnék kívánni, jó szórakozás nektek a videóhoz. Sziasztok! Sziasztok! Én Lotti vagyok, és ebben a videóban nézem, hogy a macskák mennek. Lehet látni, hogy egy fekete macska ment el, aki egy hidegen macska lehet, mire én nem csodálkozok, hogy mit keres itt. Mint tudjátok, én aranyos vagyok, és szeretek nézelődni az ablakba. Mivel nem sokat mehetek ki, ezért megérthető, hogy én sokat nézelődök az ablakba, mert nekem inkább itt van bent a helyem, nehogy összekoszoljak bármit is. Nem tudom, mit keresek, de valami van ott. Tudjátok, mi a jó? Akkor látom, hogy kameráznak néha. Imádom a kamerákat. Kivéve, ha tudom, hogy mi. Szeretem ezt nézelődni, mert kedvenc szokásom, hogy nézelődök az ablakba. Leginkább azért, mert ha például nézik a kettő fülemet, akkor biztosan tudják, hogy mikor mit érzek. Nézzük, ez vajon mi lehet? Nem látni semmit. Biztos jó? Ez a lényeg. Na, el szeretnék tőletek köszönni, hogy találkozzunk a következő videóban. Ott lesz a folytatás. Addig is legyetek jók. Sziasztok!